Aha, ha elindítom a videót, akkor meg ugye a zene nem szól. Teknős, előre visszük az állunkat és visszahúzzuk. Jól húzd vissza, hogy itt a ponyapópa az egy kicsikét tűnjön el, meg ne jöjjön elő, ha visszarakom a zenét akkor. Ja, vagy nem? Megy a felvétel. Ja, megy a felvétel? Nem tudok egyszerre a kettőt. De ne színét, mert akkor elindítom. És egy nagy O betűt írunk le az állunkkal. Nekem van egy szép, amit szeretek. És aztán lentről fölfelé, ellenkező irányba. Szuper. Jöhetnek a vállkörzések, hátra mindkét váll, nagy kerek mozdulatokkal. Váltva hátra. Technika. Előre mindkét váll. Nem engedem. Megkérdezzük a gyerekeimtől, hogy kell ezt csinálni. Nem hiába. És akkor fölvesszük Lárinak majd az egészet. Váltva előre mindkét. Szuper, kopogtatás az életkapuján. Megcsapkodjuk egy picit az oldalunkat. És egy kicsit elindultál, akkor fordulhatsz jobban hátra, nézd meg, mi van a hátra mögött. Jó, megállítjuk, felhúzzuk a könyököt, és elől összeérintjük a könyökünket és az alsókat. Vissza. A mellizom erősítő. Majd a tarkon összekulcsoljuk a kezünket, és a könyökünket érintjük, egyik lejjebb, másik följebb van váltva. Jó, oldalra visszük a kezünket, visszafeszítjük és körözünk hátra. Előre. Ökölbe szorítjuk a kezünket és befelé körözünk. A csuklód is körözzön, a könyököd is és a vállizom. Másik irány. Előre a kezünket visszafeszítjük körbe. Majd ökölbe szorítjuk és a lábujjakat is hozzá. A 4 után gerinc gyakorlat, előre, hátra és oldalra, nem megyünk mélyre, csak épp gravitálunk. Háti felső szakasz. Még használni.
következőnél összekötjük ezt a 4 pontot, körözünk, elől váltunk, felegyenesedünk, megdörzsöljük a kezünket, és ha már meleg, akkor megdörzsöljük, megmasszírozzuk a vesénket, rámosolygunk a vesénkre, meg mindenkinek a veséjére rámosolygunk. És a láb külső élén, meridiánvonalak mentén végig simítjuk a kezünket, lábfejet megsimítjuk, és a láb belső élén hozzuk vissza a kezünket. Ezt még egyszer megcsináljuk. És a következő alkalommal szintén lesimítjuk a kezünket, egyenes ilyenkor a hát, amikor megyünk le, letesszük a kezünket a talajra, rátámaszkodunk a kezünkre és letolunk. Kicsit megmozgatjuk a csípőnket. Jó, kéz lent marad, a lábat kinyújtjuk, megpróbáljuk legalábbis kinyújtani. Picit megtartjuk, húzódik a láb hátsó része végig, és újra legugolunk. Kicsit homorítunk is, hátat kiegyenesítjük. Közelítjük a két lábujjat egymáshoz, majdnem, hogy teljesen összeér, és terpezbe gugolunk le. Legfeljebb egy új nyíl legyen a két lábúj között, és terpezben így előre sétálunk a két combunk között, ameddig csak megy, és akkor a fejet is lehajtjuk, nem nagyon, csak a gerincoszok folytatása legyen a fej, és hátra toljuk egy picit a fenekünket, meg a sarkunkat, mint ha le akarnánk tenni a sarkat. Picit megtartjuk, így nagyon jól távolodnak a csigolyák egymástól, visszajövünk, letesszük a térdet, és a két kezet, a váll alatt van a kezünk, merőleges a láb, a combunk, és cicahátat kezdjük, fej az utolsó, minden mozdulatnál a fej az utolsó. Azért is jó ez a gyakorlat, mert itt teljes jogalégzést végzünk, nem is tudjuk máshogy. Jó, most felemeljük a jobb kezünket és a bal lábunkat. Vissza, másik oldal. Vissza, és lefele néző kutyába felmegyünk. De kéztövek a talajban, sarkadat megpróbálod letenni. Egyenes a hát, a fej a gerincoszok meghosszabbítása. Felemeljük a jobb lábunkat, és előre hozzuk a két kezünk közé. Homorító, majd előre hajolunk a térdünkre. Visszahelyezzük a két kezünket, lábat, és újra lefele nézőkre. Itt felemeljük a bal lábunkat, szintén
Ugye előre hozzuk két kéz közé. Homorítsuk, de nem a galamb, hanem az a homorító, és előre hajlom. Visszanézzük a kezünket. Fele nézzük, hogyha már nem fázunk, ugye? Letesszük a térdünket. Na nem fázunk. Na nem. Visszük oldalra. Lent visszük át. Felguggolunk és felállunk csigolyáról csigolyára. Szőnyeg elejére lépünk, és megcsináljuk a hőst. Mutatom a gyakorlatot végig. Lenövérmódra, nem lenövérmódra, hanem mindegy. Kalimódra. Igen, hátra. Majd lehozzuk a két kezet, és ha megvan az egyensúlyunk, akkor a jobb lábunkkal hátra lépünk. Előre néz a két lábfej, felvisszük a kezünket, a tekintetet, és felvisszük. Ez az első pozíció, a másodiknál leeresztjük a kezünket, és a sarkunkat is leeresztjük. Laza a kézbe. Harmadik pozíció. Majd hátra visszük a jobb kezünket a bal. Majd a bal kéz előre megy, síva tánca, a hátsó is előre jön. Letesszük a talajra, egy picit hátrébb visszük a lábunkat, hogy fel tudjuk emelni kényelmesen a bal kezünket. Utána nézzünk. Visszajön a kéz, és befordulunk tervezve. Lerázzuk a vállunkat. És a kezünkkel elsétálunk a bal lábunkhoz. Majd a jobb lábunkhoz. Majd ismét a bal lábunkhoz, és egy kicsit behajlítjuk a térdet. Nem megy a térd a lábujjak elé. Másik oldalon. Visszajövünk terpezbe, irányba állunk, és a hátsó lábunkkal félútig előre lépünk. Próbáljuk meg kinyújtani a két lábunkat, és egy picit így maradunk. Hajlítsd be akkor, tedd le a kezedet, hajlítsd akkor amennyire. És előre néz mindkét lábfej. Mint hogyha megpróbálnád széttépni a szőnyeget a két lábaddal, ilyen erő van a két lábban. Jó, előre lépünk a jobb lábunkkal, és csigolyáról csigolyára följövünk. Elő vagyunk a szőnyeg elején, Kalimódra. Megvan az egyensúly, a bal lábunkkal lépünk hátra. Elmegy a két kéz, majd a tekintet. Második pozíció.
Harmadik. Bal kéz hátra, jobb fel. Majd síva tánca előre. Kicsit hátra toljuk a hátsó lábat. Jobb kéz föl. Visszamegy a kéz és terpezve. Megyünk ismét. És most bele fogom googolni a bal oldalon. Bal oldalon belegugolunk. Majd jobb oldalon. Visszamegyünk a bal oldalra, maradhatnánk a sarok, hogyha megy. Másik oldal. Vissza, ráadunk irányba. Fél útig előre lépünk a hátsó lábunkkal. Jó, előre lépünk a bal lábbal, csigolyára följövünk. Felajánljuk. Ha valaki szeretné. Csinálunk egy kis egyensúlygyakorlatot. Jobb térdünket emeljük, átkulcsoljuk. Nézz ki egy pontot, szemmagasság, vagy nem mozgó pontot, és úgy könnyen. Hátul megfogjuk a lábunkat. És hogyha megy, akkor emeljük fel a kezünket, és egy picit előre hajolunk. Nagyon ügyesek vagytok. Másik oldal. Van, amikor könnyebb úgy, hogyha amelyik lábon állunk, egy picit behajlítjuk a térbe. Vissza. És fejlesztjük. És most mit csináljunk? Megyünk le a talajra. Nem megyünk, és csinálunk egy-két talajgyakorlatot, még mielőtt a fordított helyzetet megtűnnénk. Az első az lesz, hogy ide itt a puha részeket kivesszük. Kinyújtjuk a kezünket, és egyenes felső testtel előre hajolunk, a kezünk megy le, és valahol megfogjuk a lábunkat. Nem kell még nagyon mélyre menni, egyenes legyen a hát. Testünk ez most tudja talán, vagy mindjárt megtudja, hogy mit akarunk tőle. Nem szabad rögtön belemenni a mélyébe. És ha megy egy picit, mehetünk lejjebb. Nem muszáj, addig menjünk, amíg megy. És ott megtartjuk egy kicsit. De nem kell a végsőig elmenni. Azt szokták mondani, hogy meghagyjuk Istennek ezt az utolsó egy centit, vagy fél centit. Följövünk egyenes háttal, hátul letámaszkodunk, ugye mindig kell egy ellensúly, és felemeljük a csípőnket, megtartjuk egy picit.
vissza. Most a jobb lábunkat felhúzzuk combtőhöz, és a kezünkkel elindulunk a bal lábunknak a külső élét, megpróbáljuk megfogni, és előre hajolunk. A jobb kéz indul, és megfogja a bal lábnak a másik élét. Most megcseréljük a kezünket, és a bal kezünkkel meg benyúlunk a térdünk felé, és megpróbálunk bekukucskálni a hónunk alatt. Elengedjük a lábunkat, hátul megtámaszkodunk, és felemeljük a csípőt. És lábat cserélünk. Ugye pipál a láb, ilyenkor mindig mehet a jobb kéz. A bal. Késcsele. Megfogjuk a térdünket a jobb kezünkkel. Jó, mehet hátra a bal kéz. Emeljük a csípőt. Vissza. Felhúzzuk a két lábat, terpezve, és visszük oldalra a térdünket, és a felső testtel egy picit a másik irányba. Ez olyan, hogy azt megcsináljuk még egyszer. Szuper, és most jön a fordított testhelyzet. Ha mezesz ideje alatt nem csinálunk, ugye, hát ez általában gyertya. Vagy egyenesen, vagy eke, amikor eresztjük a két fölünk mellé a lábunkat egyenesen, vagy behúzzuk a két lábunkat, ez az emésztésre nagyon-nagyon jó hatással van. Jó, ezeket lehet megpróbálni, és akkor utána pedig ellensúlyozó gyakorlatok lesznek, majd mondom, hogy mi. Jó? Majd látjátok a többiekkel is, a többiek elég gyakorlottak az éresekkel. Ők előbb elkezdik, mint én esetleg. Lejövünk a gyertyából, akkor egy picikét savászanába, ilyen hullapózba pihenünk, egy pár légzésig. Jöhet a
kis jogahíd, betesszük a két talpat a talajra, felemeljük a csípőnket, és alul összefogjuk a két kezünket, tehát így komorítunk. Megpróbáljuk minél magasabbra emelni a csípőt. És közelíteni a térdünkkel a két térdet. Leeresztjük a csípőnket, kinyújtjuk a lábunkat, és felgördülünk a fejünk tetejére. Kivesszük a kezünket, letesszük a fejünket, felhúzzuk a két térdet, átkulcsoljuk a térdünket, felhúzzuk a térd a homlokhoz. Elvileg ez a pozíció, ez nem olyan egyszerű a homlokunkat oda tenni, de törekszünk rá. Letesszük a talpunkat, oldalsó középtartásban a kéz, felhúzzuk a két térdet, és visszük oldalra, másik irányban nyit a tekintet. Csere. Visszajövünk középre, keresztbe tesszük a térdünkön a bokánkat, az egyiket, mondjuk a jobbat, és a lukon benyúlunk, a másik oldalon, és a sípcsontunkat összefogjuk a kezünkkel. A lukon az egyiket, jó, igen, és letesszük a fejet, lakockák lent legyenek. Picit a könnyekünkkel lehet tolni a combot, hogy a csípőnk nyíljon. Elengedjük másik oldalt. Jó, szuper, kinyújtjuk a lábunkat, jöhet a viszéltorna. Egyenesen fogjuk emelni a lábunkat tízszer. Ha a csípő alá rakod, a feneked alá rakod a kezedet, úgy egy picit talán könnyebb, hogyha esetleg nem lenne az. Jó, ha megvan a 10, a másik láb feljöhet talpra, és pic-pipa. Pumpáljuk a vért a lábunkba. Bokatörzés. Másik irány. És a másik lábbal ugyanez. Most kéne fordulni. Spitz-pipa. Ezzel meg is vagyunk a mozgásos részének, és jöhet a relaxáció. Vajon felvette eddig? Jöhet meg.